Sziasztok, én Kristóf vagyok. Az elmúlt években eljutottam addig, hogy nagyjából már megszerettem a futást, talán ezt mondhatom. Addig el is jutottam, hogy heti 2-3 alkalommal elmentem futni, viszont ennél tovább sohasem sikerült, mert valahogy egy idő után mindig elfogyott a lelkesedés. Úgyhogy arra gondoltam, hogy ezúttal most valami merészebbel próbálkozom, és a következő 30 napban minden nap lefutok 5 kilométert. És hogy miért éppen 30 alkalom? Vannak olyan tanulmányok, amelyek szerint 66 alkalom kell ahhoz, hogy elsajátítsunk valami új szokást az életünkben, mások szerint 21 nap is, 21 alkalom is elegendő ehhez. Én próbáltam inkább az arany középutat választani, ezért is döntöttem a 30 nap alatt 30 futás mellett. És így a kezdés előtt azért izgalommal várom, hogy mikor jelentkezik majd az első holdpont, mennyit tudok majd aludni 2 futás között, és hogyan tudom kipihenni magam a következő 5 kilométerre. Meg persze arra is kíváncsi vagyok, hogy mikor mutatkoznak majd meg az első fejlődési jelek bármiben, hogyha sikerül fejlődni. Hogyha szerintetek is izgalmasak ezek a kérdések és az erre keresendő válaszok, akkor mindenféleképpen tartsatok velem. Meg is van az első 5 kilométer. Viszonylag kényelmes tempót választottam, nem akartam túlhajtani magam így az első napon. 25-40 körül lett az idő, ahogy láttam, az órára rápillantva gyorsan. Azt amúgy nem mondtam, hogy az egyéni csúcsom az 23-25 kilométeren, nyilván nem arra számítok, hogy ebben a 30 napban fogom megdönteni, de elsőre ez így egy egész kényelmes tempó, úgyhogy holnap jön a folytatás. Sakka nélkül nincs futás. Gyerünk! Úgyhogy tegnap este futottam legutóbb, ma reggel nyilván eleve úgy kezdtem, hogy fáradtak voltak a lábaim, úgyhogy nem is számítottam semmi óra. De hát legalább sikerült. Ma azért jóval lassabb tempó, mint tegnap, de tényleg talán csak az volt a cél, hogy teljesítsem az 5 kilométert. Azért meg is izzadtam alaposan, bár mondjuk ez nálam mindennapos, hogy nagyon kipirulok a futás után. De amúgy meg király ez a Városliget, még reggel is tök sokan voltak. Jó étvágyat! Ez már vacsora? Na figyelj srácok, ha engedélyt adtok, akkor megyek futni, jó? Kezdhetem? I love you, Poppy. You're so perfect.
úgy voltam vele, hogy ha már itt vagyunk, akkor egyszer mindenképp megkerülöm a tavat futva is. Igaz, hogy 6 km, de plusz egy szerintem most nem számít. Amúgy az első kilométereken eléggé elvitt a látvány. Nem is annyira tudtam koncentrálni a futásra, de aztán a második felén, ahol már a fák takarták a tavat, ott viszont inkább a futásra tudtam figyelni. Az első hét az elég gyorsan eltelt szerencsére, mondjuk azt nem mondom, hogy nincsenek nyomai. Az első 2-3 nap után éreztem, hogy elkezdtek fájni itt a boka körüli részek, de aztán igyekeztem a többi napon jobban, erősebben bemelegíteni a kezdés előtt, különösen a bokámat, és akkor ez így rendbe is jött. Aztán a 4. nap környékén itt éreztem egy kicsi túlterhelést, de szerencsére az 1 nap alatt elmúlt. És aztán a videózásnak köszönhetően kiszúrtam azt, hogy hát annyira nem szép a futómozgásom, úgyhogy elkezdtem javítani rajta, magasabbra emelni a lábaimat, és így ezáltal 2 dolog történt. Az egyik az, hogy elkezdtem jobb időket futni ugyanolyan energiabefektetés mellett, ami szerintem tök jó. A másik viszont az, hogy a combhajlítóim mind a 2 elég komolyan elkezdett beállni az elmúlt napokban, úgyhogy nyilván ez a rész eléggé le van gyengülve, ez azt jelenti. Nem is voltam konditeremben az elmúlt 3-4 hónapban, úgyhogy nyilván ez most nincs annyira megerősítve. De hengerezésre azért próbáltam enyhíteni, és már eljutottam odáig, hogy életemben először futás előtt is hengereztem, és úgy érzem, hogy volt értelme, hasznos volt, úgyhogy jó kis tapasztalatokat gyűjtök itt menet közben. Most ugye a 8. napra jutottam oda, hogy ma reggel semmi kedvem nem volt kijönni futni, de ezért is jó ez a kihívás, meg a videózás, mert így legalább ráveszem magam, és továbbra is kíváncsi vagyok, hogy képes vagyok erre. Számomra különleges helyen tervezek ma futni, remélem, hogy össze is jön, mert hogy abban a stadionban vagyok, ahol annak idején az iskolai felmérőket futottuk. Őszintén szólva nem is tudom, hogy lehet-e itt futni, de abban bízom, hogy azért sikerül majd. Gimi alatt voltam legutóbb itt. Aha. Igen, azóta van egy új futópálya, és nincs itt senki. Az elmúlt években a helyi foci csapat tulajdonába került ez a pálya, ezért is izgultam, hogy lehet-e itt futni, de állítólag hétköznapokon igen. És szerencsére ma péntek van, úgyhogy hadd szóljon.
Nagyon rég esett már ilyen jó a futás. Már iszonyú meleg van, amint az látszik is rajtam szerintem. De ez egy jó dolog, szóval idén utoljára tudtam trikóban futni, 26 fok volt most. És végül 12 másodperccel kívül maradtam a 25 percen, ami célom volt, hogy 25 alatt legyek, úgyhogy amiatt csalódott vagyok. Viszont amúgy baromi motiváló volt itt futni. Egyébként ezekkel a helyszínváltoztatásokkal próbálom kicsit feldobni, ahogy tényleg jó volt melegbe futni, de iszonyatosan kiszáradtam, úgyhogy szerintem most megiszok vagy 2 liter vizet rögtön. Aztán úgy nem is mondtam, hogy kihívás alatt próbálok figyelni arra, hogy 4-5 litert legalább megigyak folyadékot egy nap. Amúgy alapesetben ez nem mindig szokott sikerülni. De most eddig szerencsére sikerült figyelni rá. Mondjuk azt tudom, hogy futás után rögtön így hirtelen nem szabad nagyon sokat inni, de valahogy az a típus vagyok, aki ilyenkor nehezen tudja megállni, hogy ne toljon le 1 litert mondjuk egyből. Ez a mai futás valahogy nagyon váratlan volt, én nem is terveztem amúgy semmilyen videót készíteni vagy ilyesmi, de annyira jól sikerült. Gyakorlatilag úgy futottam 5.04-es átlagot, nem is volt fárasztó a futás, meg kb. Azt éreztem, hogy még egyszer ugyanilyen tempóban le tudnám futni. Úgyhogy nem tudom, hogy mi miatt esett ennyire jól, mert amúgy az előző napit azt meg jól megnyomtam, az meg 5.02-es átlag lett, szóval érdekes, de most azon gondolkoztam, hogy tegnap este egy pizzát benyomtam, tehát hogy amiatt így jól be voltam töltve, és aztán az is esetleg segített. De ez így nagyon jó élmény volt ma. Október 1-e van, ez már a 15. nap, viszont hát azért a lábam küld bizonyos üzeneteket itt menet közben. Az a helyzet, hogy a tegnapi futás után már annyira fájtak a lábaim, hogy haza sétálni is alig bírtam. Aztán ma bemelegítés közben is szinte könyörgött a lábam, hogy ezt inkább ne. De nyilván nem szeretném itt feladni. De az ilyen típusú videókban nagyon sok ilyen vallomástétel rész szokott lenni, ahol beismerik a kihívás teljesítők, hogy hát be kellett iktatni egy pihenőnapot. Én ezt nagyon nem szeretném, úgyhogy egyelőre még küzdök magammal. És azt találtam ki, hogy napot kihagyni nem fogok, viszont a mai futás az egy jóval visszafogottabb futás lesz, mint a szokásos. Nem szeretném megerőltetni a lábam szinte semmilyen szinten, úgyhogy megpróbálom életem leglassabb 5 kilométerét lefutni. A legjobb az lenne, hogyha 30 percen kívüli idő lenne a végén. Ha már csak ilyen kocogás lesz, akkor nem is feltétlenül megyek a futópályára, ott azért a komolyabb teljesítményeket szeretik. Úgyhogy egyelőre csak így a parkban, a Városligetben kezdek kocogni, aztán majd meglátjuk. Ja, nem indítottam el az órát. Fú, de jó, hogy eszembe jutott, ez az egyik legnagyobb rémálmom, hogy lefutom, de nem ment az óra. Jó, most már megy. Nem is olyan vészes eddig, mint amire számítottam tegnapi után. Azért kellemesnek sem mondanám. Próbáltam én amúgy a kihívás előtt rákészülni egy picit. Előtte azért ilyen, nem is tudom, 6-8 alkalommal futottam, nagyjából 3 naponta. De úgy látszik, hogy azért ez kevés volt. Az az igazság, hogy az aszfalt nem esik jól a lábamnak, úgyhogy mégiscsak pálya lesz ebből. Hát az valamit tompít az egészen.
Első kilométer 5:57, na, pont a tervek szerint. Ez az ilyen 6 perces átlag, az most bőven elég lenne. Mivel nem tudom, próbáltam már valaki kamerával futni, telefonnal, de elég zavaró. Túl vagyok 3 kilométeren, megvan az első 6 percen kívüli, végre. De amúgy ami rossz az egészben, hogy tökre kipihent vagyok. Aludtam is 9 órát tegnap. Szóval azt érzem, hogy kb. Na, elment a kamera. Yes. Szóval, hogy azt érzem, hogy kb. Szét tudnám szedni most a pályát, simán tudnék egy 25 perc alatt itt, de a lábam nem engedi. Nehezített pálya. Utolsó méterek. Yes. 30-11. Ugye az van a reggeli futásokkal, hogy baromira szeretek reggel jönni, mert jó érzés, hogy ilyenkor hasznosan kezdődik a nap, meg segít utána jó döntéseket hozni a nap folyamán, de ma valahogy nincs meg ez az érzés, így hogy nem szakítottam úgy meg magam, a lábam nem is engedi, szóval nagyon más opció nem volt. Kész a fele.